Sziasztok! Itt egy Lian, és ebben a videóban el szeretném mondani, hogy mi várható a csatornán, mivel ha jól számolok, akkor ez az első videóm, és szeretnék adni pár infót. Szóval a legközelebbi videó, ami ezután lesz, az remélhetőleg hétfőn vagy kedden fog kikerülni, és ez egy unboxing videó lesz, és ezen kívül még lesznek más unboxingok, lehet, hogy sorozatok és kisfilmek is lesznek, vagy akármi mások, amik RPS-sel kapcsolatosak. És nem biztos, hogy ez lesz az végleges karakterem, mert nincs ilyen kedvenc RPS-em, de amíg nem lesz meg az a karakter, ami lesz a végső, eddig ez lesz. Szóval még a hétfői vagy keddi videóban is ez a karakterem lesz, de lehet, hogy azután le fogom cserélni, szóval nem tudom, hogy ez lesz a végleges karakterem, vagy nem, de valószínűleg, hogy nem. Szóval igen. Nem írtam egy scriptet ez a videóhoz, és őszintén fogalmam nincs, hogy mi mást mondhatnék még. Szóval szerintem ezt a videót le is zárom. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!